Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy heti jóslás január 21-éig. Hétfő. A hétfői napon a hold uralkodik. Megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Valaki közeledik hozzád. Ez lehet egy férfi. Talán találkozni akar veled, vagy meg akar látogatni téged. Ez a kártya jelenti a mozgást is. Lehet, hogy te irányítod a dolgokat, hogy előre menjenek az események. Ez a kártya összefüggésben áll mindazzal, ami mozog. Ez lehet sport, autó, kirándulás, utazások vagy változások. A keddi napon Mars bolygó uralkodik. Megnézzük, hogy mi várható kedden. A kereszt jelentheti a hitedet, vagy vallási témákat is. A kereszt az utal egy találkozásra, egy fontos találkozásra, amikor itt a sors utak kereszteződnek, és lehet, hogy pontosan erről a férfiről van szó. A kereszt jelenti a döntéseket is, hiszen elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányba, előre, vagy hátra, balra, vagy jobbra. Az is lehet, hogy ez a férfi hoz fontos döntéseket, és a keddi napon közli ezt veled. A szerdai napon Merkur bolygó uralkodik. Ezen a napon a hold eléri Ráhút. Ráhú az a felfele mozgó kármikus csomó, tehát utal kármikus témákra, jelenti a jövőt, jelenti a változásokat. Itt ezen a képen láthatóak az üzletek. Ezek lehetnek kereskedelmi kapcsolatok, vagy az is lehet, hogy vásárolni, mész és bepillantasz különböző üzletekbe, de itt tényleg kereskedelemről van szó. Vagy eladsz valamit, vagy vásárolsz valamit, vagy lesznek kereskedelmi kapcsolatok, ami jól passzol Merkur bolygó energiájához. A csütörtöki napon Jupiter bolygó uralkodik. Itt látható a szív, tehát szerelemről van szó. Lehet, hogy ő közeledik hozzád, kimutatja az érzelmeit, vagy lesz egy találkozás, egy szerelmi kapcsolat. Persze a szív jelentheti a szeretetet is, akkor lehet, hogy itt családi kapcsolatokról vagy barátságokról van szó. A pénteki napon Vénusz bolygó uralkodik. Itt van a hamisság. Ez lehet egy negatív gondolat, mint például ebből úgysem lesz semmi. Vagy lehet egy negatív érzelem is, például félelem. De lehetnek hamis személyek is, akik megpróbálnak kihasználni téged, vagy becsaptak téged. Légy pénteken kicsit óvatos. A szombati napon Szaturnusz bolygó uralkodik. Ezen a napon a nap és Plutó bolygó találkozik, és együtt hatnak. Plutó bolygó az a hatalom bolygója, és a nap az jelentheti a kormányt,
Tehát ez az energia kihat a politikai eseményekre is, ki hol uralkodik. És megnézzük, hogy mi várható szombaton. Itt lesz egy szerencsés fordulat. Ez a négy levelű lóhere, ez szerencsét hoz. Itt középen van a nap szimbóluma, és a nap uralkodik vasárnap felett. Itt látható ez a füstölő, ez lehet egy szertartás, vagy valamit rendezni kellene, tisztítani kellene, hiszen ennek a füstölőnek van egy tisztító hatása is. Talán jó lenne, ha lenne az otthonodban ez a tisztító erő, vagy tarts egy szertartást. És ez volt a heti jóslás. Kívánok egy szép napot, illetve szép hetet. Nagyon sok szeretettel, Dendel Rám!